Sziasztok! December 6-a van, és 7,5 fok, 8 fok van. Tiszta idő, úgyhogy tökéletes a lemosó permetezésre. Elméletileg ezt én már korábban szerettem volna elvégezni, de idő szűkében, illetve olyan csapadékos idő volt, hogy nem tartottam jó ötletnek. Most sem vagyok vele elkésve. Hozzáfogtam a vesszők begyűjtéséhez is, de először elvégzem a lemosó permetezést, illetve egy nagyon fontos dolog. A betegséggel kapcsolatban, ezzel a fitoplazmás dologgal kapcsolatban én túl sok információt nem szeretnék, nem is tudok róla mondani, ezért okoskodni nem akarok. Viszont azt nagyon jó ötletnek látom, hogy a tőkék törzseit lekezeljük egy ilyen drótkefével. Úgyhogy én ezt el fogom végezni. Nem lesz időm most a lemosó permetezés előtt, az őszi lemosó permetezés előtt, viszont mindenképpen úgy alakítom, hogy február-márciusig, amikor elvégzem a következő lemosó permetezést, én szoktam tavasszal is és ősszel is, akkorára mindenképpen elvégzem, végigmegyek ezzel a munkával, és utána egy rézgálicos permetezéssel le fogom ezt tudni. Most amúgy én vasgálicccal fogom leszórni a tőkéket, mindkét oldalát, 500 g-ot kevertem 12 liter vízhez, úgyhogy én ilyen dózissal készítem el ezt a permetlét, máskor is így szoktam ezt tenni, tehát ősszel vasgáliccal, tavasszal pedig rézgáliccal. Szépen lehultak a levelek, úgyhogy nyugodtan hozzáfoghatok a munkának. Még egy nagyon fontos dolgot elmondanék a vesszőkkel kapcsolatban. Amint mondtam, most kezdek a begyűjtésükhöz, és a videó végén majd beteszek egy kis filmet az ezévi termésről, illetve azokról a fajtákról, amelyek nálam jól teljesítettek, szép fürtöket hoztak. A teljesség igénye nélkül ugyanis elfelejtettem minden fajtáról fotót készíteni. Ezt azért mutatom meg nektek, néhányan érdeklődtek vessző iránt, tudok szívesen adni, viszont korlátozott számban vannak, így is van már, ami elfogyott, tehát azokból az új fajtáimból, amelyek 2 éves tőkék voltak, és nem voltak még nagyok, illetve néhány vessző volt rajta, ezeket már odaígértem és odaadtam, úgyhogy ezekből sajnos nem fogok tudni adni, de én gyorsan felsorolnám azokat a fajtákat, amelyek bár nem új fajták, de én úgy gondolom, hogy aki csemegeszőlőt szeretne termeszteni, az mindenképpen be kell szerezze ezeket a fajtákat. Nekem csak jó véleményem van róluk, és ezekből tudok is adni. Úgyhogy elmondanám, és ahogy említettem, majd a videó végén lesz egy kis film a termésemről, ahol nagyrészt bemutatom ezeket a fajtákat, illetve fürtöket. Tehát a Dubovszki Rozové nekem évek óta az egyik legstabilabban termő fajta. Úgy kell elképzelni, hogy 1 kilós fölötti fürtök vannak, tehát az idén talán a legnagyobb fürtöm 2,5 kiló volt. Preobrazhenye ugyancsak nem egy új fajta, de nagyon megbízható fajta, és óriási fürtöket tud kinevelni. A másik nagyon biztos fajtám, ami tényleg évek óta nagyon jól teljesít, egy gyönyörű piros fajta, muskotályos ízzel, az a Piostri. Nagyon megbízható, gyönyörű lombozata van és nagyon rezisztens. Következő fajta, és nagyon finom, talán az egyik legfinomabb fajta szőlő, a Landis. Igaz, ez nem olyan korai fajta, egy picit későbbi, de megérni rá várni. Ugyanis nagyon finom, sárga színű, óriás bogyókkal, és bár a virágzás alatt megtörténhet, hogy eldob néhány fürtöt, illetve sok fürtöt, de én úgy jártam az utóbbi 2 évben is, hogy akkor megijedtem, amikor virágzott, hogy nem fog rajta semmi maradni, aztán pedig amikor odaértünk, hogy elkezdtek érni, egyszerűen szinte bepótolta magát, és ugyan kilós fürtök voltak rajta. Nagyon finom íze van, ezt is csak ajánlani tudom. Bajkanúr szintén nem egy új szőlő, de nagyon biztonságos. Nekem a legutolsó fürtöt október végén szedtem le róla, és szinte tökéletes állapotban volt. Kismis Zolotce, ez egy mag nélküli fajta, volt olyan kliensem, aki kifejezetten ezt a fajtát kérte, miután megkóstolta, nagyon zamatos ízű, mag nélküli fajta. Anyuta,
piros, muskotályos ízzel, ez is egy megbízható fajta. Negrula, ez egy későbbi fajta, harmonikus ízű, ez is nagyon megbízhatóan terem. Igaz, nem túl nagy fürtöket, ilyen 6-700-800 grammos fürtöket, de nagyon rezisztens fajta, és megéri kertben tartani. Gurman ranúj, ez is egy muskotályos ízű szőlő, finom, korai fajta. A Dr. Máger, ez nekem első termés volt, hasonlít a landishoz, úgy kell elképzelni, csak hosszúkás bogyókkal. Ez is egy finom fajta, ezt is ajánlani tudom. Rezisztensnek tűnik, nálam másodéves tőke volt, hozott néhány fürtöt, erről is majd mutatok be fotót. Everest nálam nagyon szép fürtöket hozott. A Muscat Johanna, ezt már említettem az elmúlt videóimban is, hogy nekem ez az egyik kedvenc fajtám. Sajnos ebből már elfogytak a vesszőim, viszont egy nagyon megbízható fajta, és tényleg olyan a fürt, ami egyedülálló a bogyók kinézete alapján. Kismis Velesz, ezt gondolom ismeritek, Kismis Címusz, ez is hozott már nem túl sok fürtöt, ebből egy tőkém van, illetve kettő, de még a másik nem termett. Megkóstolhattam, nagyon finom, remélem, hogy jövőre jóval több lesz majd rajta. Illetve ami még nagyon biztonságosan terem nálam, és nagyon rezisztensnek tűnik, az a velúr. Nem egy nagyon édes fajta szőlő, tehát harmonikus ízű, és kicsit hasonlít, azt mondanám, a szilvára, tehát nem egy nagyon édes szőlőt kell elképzelni, viszont óriás fürtöket hoz, tehát itt is kilós fürtök voltak, és tényleg hibátlanok, azt kell mondanom. Ami nekem első termés hozott, és meg voltam nagyon elégedve vele, és szeretném is tovább szaporítani, azok ugye az Emir, a Tornádó, a Cupidon, az Alvika, gyönyörű óriás bogyókat hozott az Alvika, talán a legnagyobb fajta bogyókat hozott azok közül, amelyek nekem vannak. A Buba, ebből csak egy kis kacsfürtön volt, viszont ez is ígéretesnek tűnik. Amint mondtam, a teljesség igénye nélkül körülbelül ezek azok a fajták, amelyek nálam az idén teremtek, és megmutatták magukat. Van még jó néhány fajtám, amelyektől várom, hogy jövőre bemutassák magukat. Visszatérve arra, hogy aki szeretne, szívesen tudok adni, viszont arra kérném, hogy itt a videó alatt kommentben keresse az elérhetőséget, és meg fogok adni egy e-mail címet, ahova lehet majd írni. Amint említettem, korlátozott számban kaphatók ezek a fajták, nincs egyikből sem túl sok fajta, nagyon szívesen tudok adni addig, ameddig marad. Most akkor hozzá szeretnék fogni a lemosó permetezéshez, és nézzétek meg ezt a videót, amit be fogok tenni az idei termésről. Amint látjátok, van itt egy kis fóliám, ahol van 8 tőkém. Az az igazság, hogy össze sem lehet hasonlítani a fóliában levő tőkéimet a kintiekkel, sokkal szebben fejlődnek, sokkal egészségesebbek, és ha jó Isten is megsegít, akkor ezt a kisebb fóliát a jövői folyamán szeretném egy nagyobbra kicserélni, és oda szeretnék még telepíteni körülbelül 45-50 tőkeszőlőt, amit majd beszeretnék mutatni. Viszont azt szeretném kérni tőletek, hogy esetleg akinek fóliában van szőlő, és esetleg mást is termel mellette, hogy a komment részben, ha tudnátok nekem ebben segíteni, hogy mi az, amivel össze tudom egyeztetni a szőlőt. Szeretném kihasználni, amennyire csak lehet ezt a nagyobb fóliaházat, viszont próbáltam olvasgatni, viszont ha ti segítetek saját tapasztalatból, hogy mi az, ami nagyon jól elmegy, illetve elfér a szőlő mellett, akkor nagyon szívesen várom a hozzászólásokat, segítségeteket, és előre is köszönöm. Köszönöm a figyelmeteket, és az ünnepre való tekintettel én mindenkinek kívánok boldog ünnepeket, és nem tudom, hogy találkozni fogunk-e még december hónapban, nem tudom, hogy lesz-e időm még egy összegző videót készíteni, ha nem, akkor pedig mindenkinek boldog új évet kívánok. Sziasztok!